Cimbali Band, itt már másodszor Galga Hévízen. Köszöntünk mindenkit sok szeretettel, és üdvözöljük a falut az ünnepség alkalmából. És akkor következzék már is egy feldolgozás. A szám címe nem más, mint Ha én lennék a szerelmed. A Kis Csillag zenekar egyik kedvenc dalát dolgoztuk föl, és az MR2 Petőfi Rádió akusztik című adásában játszottuk. Fogadjátok sok szeretettel! Thank you.
máshogyan menne, és te is máshogyan mennél el tőlem, mint tegnap este. Mert megszoknád a húszagát, és megszoknád az olmokat, és megszoknád az életem, miként a sajátodat. Ha én lennék a szerelmed, szeretnél, mert megszoktad, hogy megszokáskor rúgdalod magad elé az álmokat. A villany tolt az a sötétnek, sokan kicsimzál az odőt, és magadba rakod a régi semmit, ha megszokod, soha nem jövőd. Köszönjük szépen, így játszottunk az MR2 akusztikban ezt a nótát, egy széki sűrű tempóval gyúrtuk össze a dallamot, és ebből lett a mi kis Ha én lennék a szerelmed című számunk. De akkor most folytassuk tovább, méghozzá egy igazi cimbaliben slágerrel, aminek a címe Oppa Dirida. Szeretnénk, hogyha velünk együtt énekelnétek a refrént, most megtanítjuk nektek Eszterrel együtt a szövegét a refrénnek. Nagyon egyszerű, mondom először csak a szöveget. Oppa Dirida, Oppa Dirida. Oppa diri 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 da. Ennyi a szöveg. Ez és akkor most megmutatjuk. Óta, reméljük, hogy ez el fogja űzni az esőt. De utána, ha nem űzi el, akkor is játszunk még egy esőűző nótát, majd jó, Geri? Na, hát akkor. Most mutatjuk a refrént, próbáljátok elsajátítani, jó? Oppa diri diri, oppa diri da, oppa diri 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 da. Mindenki oppa diri. Ezt kell velünk együtt énekelni, és szeretnénk meghallgatni az igazi hévízi falusi kórust, egy jó hangerővel, nagyon nagy hangerővel, remélem a Sityú is, meg mindenki nagyon jól fog énekelni, úgyhogy teljes hangerővel szeretnénk majd hallani az Oppa Diridát. De előtte egy gyönyörű szép kis harmonika felvezetés Zorán barátunktól. Thank you.
Jó szólt. Hát akkor most folytassuk egy még nem az eső űző dallal, hanem előtte meg egy jó kis virtuóz hegedű szólót fogunk látni. Ahogy látjátok, a mai estén nincs itt a cimbaliben álladó hegedűse Boda Gellért, viszont helyette rögtön két hegedűs is van a színpadon. Engedjétek meg, hogy bemutassam nektek ezt a nagy embert. Őt úgy hívják, hogy Péter Tamás, és mögötte a kisebbik hegedűs, az meg stílszerűen Hegedűs Gergő, és most ők fognak hegedű párbajt vívni itt a színpadon. A szám címe Én az éjjel, kalotaszegi, kolozsvár környéki dallamokat dolgoztunk fel a cimbalibenddel. Fogadjátok sok szeretettel, lesz benne román, magyar és cigány dallam is. Thank you.
András és Hegedűs Gergő! Ez volt a Vonó Párbaj a Cimbali Bentől, és az Én az Éjjel című számunkat hallottátok. De akkor most következzen az már beígért eső kergető dallam. Itt mellettem található édes öcsém, szerintem Turaiak és Héviziek is szerintem már láthatták velem többször is, ismerik őt, Unger Gergőről van szó, akinek a kedvenc nótája az Igénytelen dal, és hát ezt fogjuk most elénekelni. Nagyon egyszerű kis szövege van, arról szól, hogy nincsen semmi igényem, csak a nap süssön rám, azt kérem. Hát ha a nap nem is fog most ránk sütni, de reméljük nem fog ránk szakadni az ég. Következzen a nóta, és énekeljétek velünk mindenképpen, hogy nehogy véletlenül eső legyen. Csak nap süssön rám, azt kérem, ragyogjanak a csillagok, mert én ilyen vagyok. És nincsen semmi vagyonom, csak egy ütött kopott címbalom. Éjjel-nappal kopnatom, még ellen fogyadalom. Jappá-ba-dá-bá, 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 jappá-ba-dá-bá. Semmi igényem, csak a nap süssön rám, azt kérem, ragyogjanak a csillagok, mert én ilyen vagyok. És nincsen semmi vagyonom, csak egy kopott cimbalom. Éjjel-nappal kopnatom, még el nem fogyatalom. Hey, hey, hey! Szépen. Köszönjük. És akkor most következzen egy olyan dal, amiről videóklip is készült. Az interneten a Facebook oldalunkhoz lehet csatlakozni, és aki a Facebook oldalunkat már lájkolta, ahogy Dani szokta mutatni, hogy lájkoljátok a Facebook oldalunkat. Amúgy ő nem a télapó, azt elárulom, hanem ő a dobosunk, Dani. Sokan kérdeztétek, hogy új dobosunk lett. Nem lett új dobosunk, csak ekkora nagy szakálla lett. Így van, készül december 6-ára, több helyre van már felkérése télapó szempontjából is, meg hát amúgy is már jönnek a felkérések, de ő fogja a CD lemezeinket is árulni a koncert után, úgyhogy vár mindenkit sok szeretettel, majd itt oldalt a színpadnál, akár dedikáljuk is nektek ezeket a lemezeket. Itt van a legújabb lemezünk, a Vidám Park is, a Cimbali Band Best of lemeze, úgyhogy következzék akkor most erről a Vidám Park lemezről a Hétfő című szám, amit ahogy ígértem, megtekinthettek a Facebook oldalunkon videóklip formájában. Következzék akkor a kedvenc napunkról a dal, Hétfő. Ez egy-két-hárét, a ballába kell fel is megiszom.
hétfő, kikelek az ágyból, bútol az agyam, a lila kötgától, a bekker csörög, az ülőke hideg, késésbe vagyok, szétvett az ideg, pirítóba karé, kávé kotyog, hideg zuhany ébreszt, a házastás morog, 7 óra 40, a kulcsom merre, ez csak a hétfő lehet, biztos vagyok benne. Biztosan tudom, már ki is leérkezem, a Blahánál járok, reggeli csúcsban, hetes buszú is gyepéke zorromban, rendőrlámpa fénye, pirosan kacsi, hétfőn ő is lusta, de továbbodik! Hétfő! Köszönjük szépen! És nem csak ehhez a számhoz készült videóklipünk, hanem nemrég egy másik számhoz is, a Hullámvasút című számhoz is. Tekintsétek meg ezt is YouTube csatornánkon, Facebook oldalunkon. De most következzen egy gyönyörű szép lírai dal, méghozzá Esztertől. A szám címe nem más, mint Napom, Napom. Ez a Szívtánc című lemezünkön van rajta. Tegnap Hévízen adtuk elő, most pedig itt Galga Hévízen, úgyhogy fogadjátok sok szeretettel ezt a gyönyörű, szép székely népdalt, amit feldolgoztunk egy kicsit sajátosan a Cimbali Band stílusában. Thank you.
napom. Köszönjük szépen, és akkor most következzen egy igazi cimbalmos nóta. A szám címe Sejemcsárdás. Ebben azért nem csak a cimbalom, de elsőként a cimbalom fog főszerepet játszani. Aztán majd a két hegedűs is megint csak megmutatja majd fogafehérjét itt a közönségnek, meg egymásnak. Először Gergő fogja elkezdeni, aztán a végén pedig Tomi fogja befejezni a nótát. Figyeljétek és fogadjátok sok szeretettel a cimbali bentől a Sejemcsárdást.
Hölgyeim és uraim, Cimbali Band! Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! És akkor folytatjuk tovább a koncertet egy olyan számmal, ami arról szól, hogy a ereje teljében lévő férfiú kiment a galgahévízi falu ünnepre, és hát ezen a falu ünnepen ivott egy pár felest, egy pár söröcskét, és hát kikötött aztán így a Cimbali Band koncertjén, aztán meg még volt a Vastag Tamás, azt is megvárta, az asszony meg várta otthon, de hát nem finom vacsorával, hanem a sodrófával. Hát akkor most szóljon erről a nóta, a szám címe nem más, mint Megyek az úton. Thank you.
babám kísérjél el haza. Köszönjük szépen! Haza is kéne már menni. Senki ne menjen sehova, mert hogy a Cimbali Band után Vastag Tamás jön, de addig is még van hátra egy jó hosszú számunk. Nem tudom, ismeritek a Balatoni Nyaraló című dalunkat. Készült róla videóklip is, most éppen a Balatonról, ahogy említettük nektek, Keszthelyen és Hévízen játszottunk, ma pedig Galgahévízen, úgyhogy egy igazi balatoni slágert hoztunk nektek onnan. A szám címe Balatoni Nyaraló, videóklip is készült a számról, méghozzá úgy, hogy Danival beültünk egy csónakba, Dani evezett, én beraktam a cimbalmot, cimbalmoztam, aztán egyszer csak beborultunk a vízbe a cimbalommal együtt. Aki nem hiszi, járjon utána, nézze meg a YouTube csatornánkon, vagy a Facebook oldalunkon a videóklipet. Balatoni Nyaraló. Köszönjük szépen a figyelmet, Cimbali Band! És taps! Hogy mert élen se vál meg,
hozsongás, jöhet az új évi csobbanás, esik a hó és jégtábla recsen, Bernész hozzáig se hozsítsen. Oh-oh-oh-oh, egy bálbatorni nyaraló, oh-oh-oh-oh, hogy ringatta, ringatta víz, bálbatá-bálbatá-bálbatá. Hölgyeim és uraim, ez itt a Cimbali Band! Köszönjük szépen a figyelmet! Szeretném bemutatni a zenekar, a dobokrál, Horváth! Kisebbik hegedűs, hegedűs Gergő! A nagyobbik hegedűs pedig nem más, mint Péter Tomás! A harmonikánál Barics Zorán! Nagybőgősünk is, Lázár Gyuszi! A gitároknál még mindig édesöcsém Unger Gergő! Majdnem elfelejtettem, de hogy lehetne őt elfelejteni? Nem más, mint Szita Eszter! És van egy cimbalmosunk a szomszédból, szomszéd fiú, aki nem ismeri. A Hévízi útról. Így van, aki nem ismerné, annak bemutatom. Unger Balázs! Tornázzunk egy kicsit, a kezeket szeretnénk kérni a magasba, jó? Kezeket a magasba! Egy rövid kis táncos ráadás mehet még? Akkor lehet nyugodtan táncolni itt elő. All right.
Táncoltok? Még olyat játszunk, hogy táncolósot? Egy pillanat, mindjárt. Kitaláljuk, hogy mi az a címe a következő nótának, ez is rajta van Best of Cimbali Band lemezünkön. Az is lesz, de most ez a világ című számunkat fogadjátok sok szeretettel. Thank you.
Gergő, Péter Tamás, Boris Zorán, Szita Eszter, Unger Gergő, Lázár Gyuszi, és ő pedig nem a télapó, hanem Horváth Dani! Köszönjük szépen, én pedig Unger Balázs vagyok, sziasztok!